Hatalmas nagy szeretettel üdvözlöm Kaszás Attila tanár urat itt az első podcastünkben. Először egy olyanra gondoltunk, hogy így terjengenek a pletykák az iskolában, és hallottunk arról, hogy ön 14 nyelven beszél. Esetleg így be tudna mutatkozni mind a 14 nyelven nekünk? Persze, nagyon szívesen. Ez nem pletyka, ez konkrétan így van. Ezt amikor bemutatkoztam a csoportjaimnak, akkor én be is vallottam, hogy ez az egyik jellegzetességem. Ez a poliglottság, ez a soknyelvűség, ez egyébként az embernek a természetes állapota, tehát az egynyelvűség az a természetellenes. Sajnos a magyar történelemnek, a 20. századi történelemnek egy ilyen következménye, hogy Magyarországon sokan egynyelvűek, de nekem a dédapámról volt egy családi legenda, hogy ő 12 nyelven beszélt, és akkor én nála több nyelven akartam beszélni, úgyhogy úgy, amikor elkezdtem németül tanulni, also das kann ich dir auch sofort auf Deutsch sagen, als ich 7 war, habe ich angefangen Deutsch zu lernen und als ich später Praktikant des Deutschen Bundestages war und auch Stipendiat, Historiker, Forscher der Wiener Universität, wurde Deutsch meine zweite Muttersprache, kann ich dir sagen. Esetleg, igen, teljesen jó, csak hogy esetleg a magyarul is. Tehát, hogy gyakorlatilag 7 évesen elkezdtem németül tanulni, akkor, és utána lettem a német parlamentnek. És a némettel kezdte akkor? Igen, a német volt az első. A német parlamentnek voltam gyakornoka, a Bécsi Egyetemnek voltam kutatóösztöndíjasa, és gyakorlatilag második anyanyelvemé vált a német, tehát németül gondolkozom néha. Ami egyébként természetes volt még 100 évvel ezelőtt Magyarországon, hogy a városi polgárok azok kétnyelvűek voltak, magyar-német nyelvűek. Az nálam is így létrejött, de a családi hagyományban is benne van, hogy a 8 dédszülőmből 3 német nevű, német nyelvű volt, úgyhogy így kvázi vittem tovább ezt a családi hagyományt is. Aztán, ugye, miután a szocializmusban születtem, akkor nálunk az orosz volt a kötelező iskolai nyelv, 5. általánostól. Legtöbben annyit tanultak meg, hogy Tavarische Učiteljica, Jadakladiva Juvamnyik, Tanyel Szószfejet. Így van, tehát jelenteni kellett az óra elején általában női orosz tanárnőknek, hogy kik hiányoznak az osztályban. Ну, я не только изучал вот этот, потому что, если я думаю, 9 лет я изучал русский язык в школе и на университете. И там, когда я был на университете, нам надо было 2 семестра тоже русский изучать. И после того я был в Сибири, в так называемом интерлагере. И там работал с другими студентами, и тоже посмотрел там в Советском Союзе, что нам там показывали. Вот это значит, что я имел возможность тоже практиковать русский язык. Tehát nekem nem csak az volt, hogy jelenteni tanultam meg oroszul, hanem hát 9 évig kellett nekünk, még az egyetemen is volt 2 szemeszter, ahol kellett oroszul tanulnunk, és én utána rögtön elmentem Szibériába, nemzetközi építőtáborban, ahol be tudtam gyakorolni az iskolai oroszomat élő orosszá. Úgyhogy ez adta nekem ezt a lehetőséget. Aztán akkor a német után jött az orosz? A német után jött az orosz. Közben a nővérem hangosan tanult angolul a szomszédszobában, én pedig a történelem ilyen Abba, meg Boniem, meg ilyen slágerek voltak a óvodában, meg az általános iskolában. Beatles már nagyon sokat hallgattunk. Úgyhogy az angol dalokból, meg a hangosan tanuló nővéremből úgy összejött nekem egy valamilyen angol tudás, amit aztán ahogy elkerültem Nicaraguába önkéntesként. Önkéntes voltam, egy hajóüzemet építettünk egy dzsungelfaluban, egy nyugatnémet brigádban, viszont a brigádunkban volt egy hongkongi fiú, aki nem tudott megtanulni se spanyolul, se németül, úgyhogy vele angolul kellett beszélni. Úgyhogy ott 2 hónapig csak eszperantóul, spanyolul, angolul és németül beszéltem. Úgyhogy valószínűleg akkor tanulta meg az agyam a váltást a nyelvek között. Igen, tehát, hogy igen. Az asztal egyik sarkából a másikba, hogyha fordultam, akkor rögtön másik nyelven beszéltem, de már miután nekem ilyen, ideológiai okokból a népek barátsága nekem fontos volt,
És ugye Magyarországon a román ellenesség volt akkor a legerősebb. Valószínűleg ez máig sem változott olyan sokat történelmi okokból, ezért én a román-magyar barátságnak lettem a elkötelezett híve, és megtanultam románul. Elkezdtem már középiskolás koromban önállóan, aztán az egyetemen kértem a román tanszéket, hogy tartsanak nekem román tanfolyamat, és akkor nagy divat volt átjárni Erdélybe budapesti bölcsész egyetemistáknak, Fekete-Tóivására, Székre, Csíksomlyóra mentünk folklort csodálni, ami akkor még élt a Ceausescu rendszer idején. Și eu am învățat și românește. Atunci, când noi aveam călătorit la Ardeal și celelalte studentele n-au vorbit românește, am fost cineva cine a ajutat pentru aici. Tehát akkor meg is tanultam románul, és miután senki más nem beszélt románul, amikor mentünk Erdélybe, hát én voltam az, aki a román tolmácsa voltam a társaságoknak, de már az eszperantó nyelv megtetszett nekem középiskolás koromban is. Találtam a szüleim könyvtárában egy eszperantó tankönyvet, és nagyon megtetszett nekem, és akkor a kezembe került egy ilyen szórólap, hogy 5 nap alatt eszperantó. 5 nap alatt? 5 nap alatt eszperantó. Azt mondtam, hogy ez nekem kell. Ráadásul miután internacionalista is vagyok, és ugye az eszperantó az egy internacionalista nyelv, a népek barátságáról szól, meg arról, hogy ne legyen nyelvi elnyomás. Ezért bejelentkeztem erre az 5 napos eszperantó tanfolyamra, ahol napi 10 órában tanultunk, úgyhogy a büfében már csak eszperantól kérhettünk csokit az első napon, és eszperantó dalokat tanultunk, ismételtünk mindent 100-szor, kint voltak a falon hatalmas táblázatokon a nyelvi tudnivalók, úgyhogy az 5 nap végére sikerült a többségnek megtanulnia, nem csak nekem, és rögtön jelentkeztem az eszperantó szakra a bölcsészkaron, rögtön fölvettek, úgyhogy eszperantó szakos tanár is lettem, és az eszperantó ifjúsági mozgalomnak lettem egy ilyen vezetője Magyarországon, meg a világban. Kaj mi devas diri ankaŭ, ke Esperanto iĝis mia familia lingvo. Mi ekkonis mian ex-edzinon en seminario de la tutmonda esperantista junulara organizo, kaj hejmeni parolis en Esperanto. Úgyhogy nekem ez a családi nyelvem is lett az Esperanto, mert az Esperanto Ifjúsági Világszövetségnek az egyik szemináriumán ismertem meg később az ex-feleségemet, akivel otthon eszperantól beszéltünk, ő horvát nemzetiségű egyébként. Úgyhogy az eszperantó az egy ilyen családi nyelvem lett, és a spanyol nyelv az közben úgy jött be nekem, hogy ilyen spanyol polgárháború, spanyol forradalmi romantika az úgy benne volt a 80-as évek bölcsészkarában, és jelentkeztem, a spanyol tanszéket is megkértem, hogy tartsanak nekem a spanyol órákat, illetve volt egy chilei professzorunk, aki a chilei és a latin-amerikai munkásmozgalomról tartott spanyol nyelven szemináriumokat, amin rögtön bejelentkeztem, és a felét nem értettem, de nagyon igyekeztem entonces también en español, y cuando ya tenía esta oportunidad para viajar a Nicaragua como voluntario en una brigada internacional, yo podía también practicar en 2 meses español con los nicas, las nicaragüenses, y después ya hablar la idioma en todos viajes que he hecho. Tehát, hogy azután elmentem önkéntesnek Nicaraguába, és ott 2 hónapig a nikákkal spanyolul beszéltem, és ez is egy lehetőséget adott nekem arra, hogy begyakoroljam a nyelvet. Közben... és ez most már hányadik nyelv? Nem tudom, nem számolom. Orosz, angol, eszperantó, spanyol, ez most így 5? Körül vagyunk szerintem. 5 körül, igen. És ugye Olaszországban voltak eszperantó ifjúsági találkozók gyakran, az Olasz Eszperantó Ifjúsági Szövetség nagyon aktív volt, úgyhogy hát én ugye már tudtam akkor spanyolul és eszperantóul, tehát latin nyelvi alapjaim megvoltak. Persze latinul is tanultunk az egyetemen, mint történészhallgatók, és úgy sejtettem, hogy az olaszok hogy rontják el a spanyolt, milyen végződéseket raknak a vészére. Bocsánat, Dikrocse tanárnőttől, meg Dávidtól, Mátétól is rögtön bocsánatot kérek, nem elrontják, egészen másképp ejtik a végződéseket, és volt egy elég hosszú vonatutam
Velencétől Torinóig, ahol egy nagyon-nagyon szép olasz lány került valahogy oda mellém, és én mindenáron beszélgetni akartam vele, úgyhogy kénytelen voltam a spanyolomat és az esperantomat olaszosítani, és tényleg, hát és sikerült, utána el is kezdtünk levelezni, meg is látogattuk egymást Krisztinával, úgyhogy már a kisebbségi jogokról kezdtem olaszul beszélni a nem is tudom hányadik órának a végén, és akkor úgy döntöttem, hogy igen, ezt az olaszt nekem jobban kell sajátítani. Devo anche dire che abbiamo nella nostra famiglia anche una storia che una bisnonna fu d'Italia, perché il bisnonno ha viaggiato in Italia, ha trovato una molto bella donna, che dopo è divenuta la mia bisnonna, tehát a mi családunkban is van egy ilyen hagyomány, hogy egyik nagymamám az olasz volt, mert az nagypapa ott talált olasz földön magának feleségen, úgyhogy ez így nekem egy ilyen jó kis identitás kérdése is vált, hogy az olasz az nekem fontos. És hát ugye horvát családba házasodtam be, ugyan volt feleségemmel, meg a sogornőmmel eszperantól beszéltünk, de a anyóssal, apossal, meg a többi családtaggal horvátul kellett beszélni, mert ott ugye nem beszéltek eszperantól. Érdekes volt egyébként a volt feleségemnek a eszperantó anyanyelve, mert a 12 évvel idősebb nővére kezdett a születésétől eszperantól beszélni, úgyhogy a szüleik nem értették, hogy mit beszél a két nővér egymás között. Na, lényeg az, hogy a após anyóssal, meg a család többi tagjával Horvátországban, Rijekában akkor már onda sam morao odmah govoriti hrvatski. I tako, mene su zvali mađarski zet, tamo u Rijeci, to je bila Rijeka, Kvarner, to meni jako se sviđa i jako često smo putovali tamo. Znači da svaki drugi mjesec bili smo u Rijeci. I tam sam imao mogućnost da govorim i naše, ako oni su rekli. És hát ugye akkor gyakorlatilag 2 havonta utaztam Rijekába, Horvátországba, és volt a lehetőségem, hogy ott begyakoroljam az ő nyelvüket is. És az ember már beszél horvátul, és akkor Szerbiában voltak nekem szakmai kapcsolataim, amikor nemzetközi forrozó ipartestületben dolgoztam, meg a Győri Egyetem logisztikai tanszéke, ők vittek engem Újvidékre is, hogy az ottani szakmai kapcsolataikban segítsek. A szerb és a horvát nem sokban különbözik egymástól, de azért kell ismerni a különbségeket. Úgyhogy az ember, ha ismeri azokat a szavakat, meg azokat a kiejtési módokat, onda možeš tako govoriti da te se zvuči srpski, a ne hrvatski. I znači da ne kažeš lijepa nego lepa, ne kažeš 1000 nego 1000, ne kažeš vlak nego voz. I tada možeš reći da ti već govoriš srpski. Tehát meg kell tanulni a különbségeket a szerb és horvát között, a kiejtésben is, az EK-val, az IEK-val szavak között, meg hát vannak olyan szavak, amik ugye eleve eltérnek, másképp mondjuk azt, hogy 1000, másképp mondjuk azt, hogy vonat, és ezeket is akkor már megtanultam, és akkor már gyakorlatilag a szerb kollégákkal így szerbül tudtam beszélni. És hát volt feleségem a CEU-ra is járt Budapesten, ahova én is áthallgattam ilyen vendéghallgatóként, ahol viszont bosnyák barátaink is voltak. És ugyan a bosnyák az nagyon hasonlít a horváthoz, de a bosnyákban is vannak olyan különbségek, amiket, hogyha az ember megtanul, és akkor bosnyákokkal tud beszélni, vagy eljut Szarajevóba, Boszniába, akkor tudja azt a nyelvet használni már. I onda uopšte i saradnje znaju kako ti govoriš i tehát ott niti srpski, niti hrvatski, nego bosanski, akkor már a szarajevóiak is tudják, hogy akkor te nem horvátul, meg szerbül beszélsz, hanem bosnyákul. De aztán az életem úgy alakult, hogy az Európa Tanács szervezett európai ifjúsági vezetőknek francia tanfolyamot Strasbourgban, az Európai Ifjúsági Központban, a Strasbourgi Egyetemmel közösen, amit a francia kormány is finanszírozott, és
hát ennek azt mondtam, hogy oda nekem el kell menni, 1 hónap alatt franciául. A francia az nehezebben adja meg magát, mint a többi indoeurópai nyelv. A kiejtés és az írásmód között olyan különbségek vannak, meg annyira hasonló hangzású szavak vannak, hogy dö. Ugye az ember akkor nem tudja, hogy most éppen melyik dőt mondja. De hát miután én ugye már beszéltem addigra, igen, csak hogy a latin nyelvek közül már vagy 4, ugye a románt, a spanyolt, az olászt és az esperantót, az esperantót is nevezhetjük latin nyelvnek. Hát ezért ott franciásítottam a felvételi vizsgán, úgyhogy a 3 csoport közül a kezdő, középhaladó és haladó közül a középhaladó csoportba kerültem. És ott azt nagyon jól csinálták a strasbourgiak azt a tanfolyamot, tényleg franciául jártunk moziba, franciául főztünk, franciául csináltunk színjátszókört, mindent franciául csináltunk. Francia. 1 hónapig, úgyhogy egymás között franciául beszéltünk. Alors, j'avais là-bas aussi l'opportunité d'apprendre français. En fait, j'ai participé aussi dans la production de notre journal des stagiaires parce qu'on a nommé cette cours de stage de langue française. Et j'ai écrit déjà en français quelque chose pendant ces 4 semaines. De akkor már a helyi újságnak a írásában is beszálltam franciául. Sőt, írtam is egy francia tanfolyam résztvevő szótárt, mert hogy egy saját nyelvünk alakult ki ott, amiben néha angol szavakat franciásítottunk, meg volt, és akkor azt is lefordítottam az egyszerű franciák számára, hogy beszélnek a tanfolyami résztvevők franciául egymás között, amit más nem ért. Úgyhogy így a francia is hozzám kötődött, és gyakorlatilag ezeket a nyelveket már tudtam használni különböző munkáim során, mert hogy a Művelődési és Közoktatási Minisztérium ifjúsági főosztálya nemzetközi kapcsolatokért voltam felelős, gyakorlatilag mindegyik nyelvet tudtam használni. Elmentem tárgyalni a partnerországokba az ifjúsági cserékről, és akkor mindig kaptunk egy tolmácsot, és akkor én megmondtam a tolmács kollégának, hogy majd amikor a végén a jegyzőkönyvet megírjuk, akkor segítsen, hogy az a helyesírás az jó legyen. Úgyhogy ennek örültek a tolmács kollégák, hogy ilyen feladataik voltak, hogy a jegyzőkönyv helyesírását tudtuk közösen megcsinálni, mert hogy nem volt rá egyébként szükség. Meg a Forrózai Ipartestületnél is nemzetközi kapcsolatokért voltam felelős, ahol egy egészen új nemzetközi kapcsolatrendszert kellett kiépíteni, román, flamand, francia kollégákkal. Hát akkor a nyelv az itt sem volt akadály. Az se volt akadály, meg aztán a Európai Választási Szakértők Egyesületén is dolgoztam egy ENSZ projekten, ahol mentem választási szakértőnek Moldovába, Romániába, Svédországba, és akkor mindenhol tudtam valamennyire használni a nyelveket. Egyébként volt egy olyan alapelvem, viszonylag sokat utaztam ebben az időben, főleg az eszperantó ifjúsági mozgalom miatt, de egyéb okok miatt is, hogyha elutaztam egy országba, akkor előtte egy kicsit tanultam a nyelvüket. Tehát, hogy ne úgy érkezzek oda, mint egy ilyen imperialista, elnyomó, gőgös nyugati, aki kötelezi őket, hogy ők beszéljék az én nyelvemet, én ott egy vendég vagyok. Igen. Szerintem az udvariasságnak az alapja az, hogy ha azt a 20-30-50 szót, kifejezést tanuljuk meg a nyelvükön, amivel el tudunk kezdeni egy udvarias beszélgetést, és ki tudjuk deríteni, hogy milyen közös nyelvünk van egyébként. Úgyhogy amikor mentem Görögországba, Grúziába, Örményországba, akkor előtte mindig egy kicsit tanultam görögül, tanultam grúzul, tanultam örményül, és hát amikor Palesztinába mentem, akkor ugye arabul is, meg ivritül is, és így vannak alap szó töredékek, tehát hogy ezeken a nyelveken is ismerek szavakat, de nem beszélem ezeket a nyelveket, de igyekeztem udvarias lenni velük. Igen. Meg egyébként a daloknak nagyon fontos a szerepe a nyelvtanulásban, én ezt a nyelvtanításban is mindig hangsúlyozom a diákjaimnak. Hát, hogyha egy grúz népdalt többször elénekelnek a
ottani grúz kollégák, akkor egy idő után már tudom velük grúzul énekelni, tehát hogy az csodálkoztak, hogy én, hogy hát mondom, hát eljöttem éneklitek, hát hogy nem tudnám utánatok énekelni. Na, lényeg az, hogy azért ez a nyelvek iránti tisztelet, meg a nyelvek szeretete, az számomra azt is jelenti, hogy én a kultúrákat, meg a népeket is tisztelem velük, úgyhogy ezért is szeretem őket megtanulni. És akkor jött még 2 nyelv később, részben családi, részben szakmai okokból. Az Esperanto Világszövetségnek Hollandiában van a központja, Rotterdamban, és egy ideig az Esperanto Ifjúsági Világszövetségnek voltam egyik vezetője, egy időben pedig a Esperanto Világszövetség havilapjának a szerkesztője, és akkor mindig Rotterdamba kellett mennem tárgyalni a kollégákkal, és hát ahogy kiléptem a Világszövetség irodájának az ajtaján, már nem esperantól beszéltek az emberek, hanem hollandul. A holland, igen. Úgyhogy ha én ott a holland eladókkal, vagy pincérekkel, vagy biciklista társakkal akartam beszélgetni, akkor én nem akartam velük se angolul, se németül beszélni, nem hollandul. És ugye a hollandnál ugye a kiejtés azért nem annyira könnyű. Maar als je wilt, kan ik ook Nederlands nu spreken. Maar ik denk dat de Nederlandse taal is het met de Duitse taal maar zeer makkelijk om te lernen. Tehát, hogy ha az ember már németül beszél, akkor már utána onnantól viszonylag könnyű a hollandhoz közel kerülni, csak át kell lépni ezen a kiejtési problémán, hogy az ember nem érti, hogy mit mondanak. És amikor keresi a Van Gogh múzeumot, akkor azt nem értik, mert az egy Van Gogh múzeum. Tehát meg kell tanulni rendesen a holland kiejtést ahhoz, hogy az ember közelebb kerüljön hozzájuk, de nem lehetetlen ez sem. Igen. És aztán volt feleségem a fiammal Varsóba költözött a karrierje miatt, és ott lett a váróperünk 5 éven keresztül. Tehát, hogy én ha látni akartam a fiamat, meg részt akartam venni a vállóperes tárgyalásokon, akkor nekem Lengyelországba kellett mennem, és lengyelül kellett beszélnem. Ugyan a vállóperen kaptam tolmácsot, de azért nagy részt már értettem. Nyilván a szláv nyelvi előzmények miatt is, ugye orosz, horvát, szlovákhoz is volt közöm már korábban a lengyel nyelvhez, és így kerültem valamennyire lengyel nyelvi közegbe. Az nem lett igazán egy igazi folyékony tudás, de egy ilyen konyha nyelvi szinten i polski język je bardzo dżemnie. Możemy mówić, że kiedy ja po polsku mówię, to jest dla mnie malko chorwacki, a malko rosyjski, ale nasi polski kameradi znają, co będzie tam na komunikáció. Tehát amikor lengyelül beszélek, akkor alapvetően azért azt lehet érezni, hogy a horvátból meg az oroszból lopkodok szavakat, de a lengyelek azért megértik, hogy ez már inkább lengyelül van. És vannak azért még céljaim, az arab az nekem nagyon fontos, nagyon szeretném megtanulni. Ezt még meg tanulni? Nagyon. És van még más, amit esetleg meg szeretné tanulni? A cigány és a szuahili. Ugye eddig be vagyok zárva az indo-európai börtönbe. Igen. Tehát, hogy csak latin, szláv és germán nyelvek, hát ezek annyira egyformák. Tehát, hogy gyakorlatilag... De azért nem egyszerűek szerintem ezek sem. De nem is bonyolultak. Tehát, hogy többé-kevésbé ugyanazt a nyelvtant használják, ugyanazt a ősi szanszkrit alapszókincset. Úgyhogy a spanyol meg az orosz között nincs nagy különbség, hogyha az ember jobban belegondol, de jó, legyen különbség, van köztük különbség, de azért ez mégiscsak egy struktúra, egy filozófia, egy gondolkodásmód az indo-európai nyelvek, és ezekből kilépni, a komfortzónából kilépni, ugye, az már egy komolyabb kihívás, úgyhogy az arabot elkezdtem már az Andrássy Egyetemen, amikor a doktoriskolába jártam tanulni, aztán amikor voltam Palesztinában egy esküvőn, akkor ott is tudtam valamennyire gyakorolni, de szeretném komolyabban. Választási szakértő is vagyok még közben, és nekünk választási szakértőknek az arab nyelvi országok az egy nagyon komoly kihívás, És emiatt is szeretném megtanulni. Emiatt is szeretném, így van. Meg hát a mi kontinensünk közelében a legnagyobb nyelv. Persze. Tehát, hogy több 100 millió arab anyanyelvű él itt
földközi tengernek a túlsó oldalán, úgyhogy ha velük akarunk kommunikálni, és nem ilyen furcsán nézni rájuk, hogy ők mit beszélnek, akkor meg Hát kell igen, de azért azokat megtanulni nem könnyű, mert mégiscsak itt Európában körbe vagyunk véve európai nyelvekkel. Teljesen igazad van is, de ki kell lépni a komfortzónából. Erre is azt mondom, tehát, hogy itt ezeket az európaiakat bárki könnyen megtanulja, ti is. És mit tud még, ugye egy kétanyelvű iskolában vagyunk, mit tud tanácsolni? Ön szerint hogy a legegyszerűbb nyelveket tanulni? Nyilván ön körül volt véve anyanyelvű emberekkel, szóval úgy azért nem olyan nehéz. Vagy nyilván nehéz. Alapvetően van pár alapdolog, amivel nem árt tisztában lenni. Az egyik az, hogy a motivációnk az pozitív legyen és erős. Tehát, hogy ne azért tanuljunk meg egy nyelvet, mert muszáj, mert azt mondják, mert jó lenne, igen. Ha nem tanuljuk meg, akkor valami rossz történik. Nem. Akarjuk azt a nyelvet, akarjunk lubickolni benne, élvezni akarjuk. Tehát, hogy tegyük rendben magunkban a motivációt, hogy én tényleg meg akarom tanulni ezt a nyelvet. Azután van egy nagyon fontos dolog, hogy hozzuk meg a döntést. Ez a kiinduló pont. Van egy másik dolog, hogy van egy nagyon rossz magyar kulturális hagyomány. Ez pedig egyfajta ilyen perfekcionizmus, maximalizmus. Tehát, hogyha valamit nem csinálsz tökéletesen, akkor ne csinálj. Igen. És ezzel gyakorlatilag a 6 éves kortól megy ez a nyomás a magyar gyerekekre, és a lakosság 85%-a ezért nem táncol, nem énekel, nem beszél idegen nyelven, nem szerepel színpadokon, mert ezt tanulja meg, hogy kipróbálhatjátok, megkérdezitek 10 barátotokat, hogy te szeretsz énekelni? 8 fogja azt mondani, hogy szeretlek, de nem tudok. Nem tud. És ugye megkérdezed, hogy nincs hangszálad? De van. Nincs ritmusérzéke? De van. Ismered a magas és hangos, mély hang közötti különbséget? Ismered. Akkor tudsz énekelni? Nem. Vagy ezt tanították neki, hogy te ne énekelj, hogyha nem vagy... Ha nem te leszel a legjobb, igen. Ha nem te leszel a legjobb. Na most ettől kell elengedni. Tehát ezt el kell engedni, ezt a magyar görcsöt. Nem könnyű, de nem is lehetetlen. Ez egy pszichés görcs. Igen. Gyakorlatilag csak ez akadályozza a magyarakat abban, hogy sok nyelven beszélnek, vagy vidáman táncoljanak, énekeljenek, mint a latin-amerikaiak. És ön szerint ez csak a nyelvekre igaz, vagy más területeken is ez igaz lehet? Most mondom neked, hogy ugyanúgy, ahol olyan szabad önkifejezésre van szükség, ott a magyarok le vannak korlátozva a többségük. Én a 15%-hoz tartozom, de sajnos a többség az nem. Úgyhogy meg kéne szabadítani a magyarokat ettől a gátlástól. Hogyha valaki úgy dönt, hogy szeretne sok nyelvet tanulni, akkor önmagát szabadítsa meg ettől a gátlástól. És itt rögtön jön az a dolog, hogy csak rosszul beszélve lehet megtanulni jól beszélni. Tehát, hogy az ember merjen rosszul beszélni. Igen. Tehát, hogy ez nem ciki, az nem égő. Senki nem fog rászólni, ha rosszul szólal meg először. Beszéljen rosszul, akkor tudnak segíteni neki a anyanyelviek vagy a tanárok, hogy kijavítsák azt, amit rosszul mond, mert ha nem szólal meg, akkor nem fogja tudni kijavítani neki, mert nem fog eljutni a jó beszédig, hogyha nem megy keresztül a rossz beszédnek a fázisán. És a legtöbb ilyen maximalistának nevelt magyar nyelvtanuló ott megáll, hogy én nem akarok rosszul beszélni. De miért nem? Tehát tanuló vagy. Ezt kell megérteni, hogy igenis el kell kezdeni beszélni rosszul, ahhoz, hogy tudjál jól beszélni. Csak kell vállalni. Nincs ciki, nem ciki. És gyakorlatilag, hogyha az ember egy kicsit belegondol abba, hogy a kisgyerekek hogy tanulják az anyanyelvüket, akkor őket kell lemásolni. Ők hallgatják azt, hogy mit beszélnek a felnőttek. Véve a nyelvvel. Ami manapság az internet korában nincs kifogás, bárki körülveheti magát nyelvvel, nem kell elmenni másik országba, otthon a saját szobádban csinálhatsz magadnak nyelvi környezetet, és hagyják, hogy az agyuk fölépítse a nyelvet azokból a nyelvi információkból, amiket befogadnak. Tehát, hogyha az ember elég nyitott arra, hogy nagyon sok olyan nyelvi információt fogadjon be, amit nem ért. Tehát itt van még egy nagyon nagy gát a magyaroknál, ez az állandó fordítás. Állandóan le akarják fordítani magyarra az adott nyelvi szöveget, hogy megértsék. Holott nem kéne megérteniük. Tehát, hogy befogadniuk kell. Ez is szerintem gyakran az oktatási rendszerünkben is benne van, hogy akkor én nem akarom a kollégákat... Ja, nem meg szerintem mondjuk a mi iskolánkban ez picit más. Például a beszédre visszatérve nálunk nagyon gyakran az van, hogy csak beszélj valamit, és majd maximum a végén kijavítanak, hogyha nem jó. Ennyi. És nem szabad gátlásokat beépíteni a nyelvtanulókban közben, amikor kijavítjuk őket, hanem segíteni kell őket. Úgyhogy, hogyha a gyerekektől megtanuljuk ezt, hogy mindegy, hogy milyen nyelvi információ csak jöjjön be, az agyunk majd a helyére rakja.
szövegkörnyezetből kikövetkezteti. Észreveszi a struktúrákat. Hogyha minél több dalt megtanulunk, akkor kész nyelvtani szerkezeteket tanulunk meg. Igen. Amiből az agyunk, a konstruktivista pedagógia ezt mondja, fölépíti magának azt a nyelvi szerkezetet. És itt még egy nagyon fontos, a motivációra visszatérve, vannak motivációgyilkos szokások, a magolás, a szótárazás, a nyelvtanozás, a fordítás, ami közben elveszíti a motivációt a nyelvtanuló, mert unalmas. Mert nem látja az eredményét, mert csak darálja, csak megy a mókuskerék, és nem jön ki az eredmény. Na, ezekről célszerű leszokni. És ahelyett hagyni azt, hogy akkor nem értem a felét, és akkor mi van? Tehát, hogy el kell engedni megint ezeket a maximalista görcsöket, hogyha végignézek egy filmet, akkor nekem mind az összes szót érteni kell. Miért kell érteni minden szót? Most, hogyha éppen valaki hadaradnak, értjük akár az anyanyelvünkön is minden szót, nem. És ez önnek nem volt nehéz? Például, amikor azzal az adott nyelvvel foglalkozott, akkor nem volt nehéz, hogy az elején nem értett mindent? Nem ez volt a szempont. Én nem mindent érteni akartam, hanem kommunikálni. Igen. És itt jön még egy tanács, hogyha esetleg megengeditek. Persze. A nyelvész megközelítés. Tehát, hogy ismerjük fel a szótöveket. A magyar nyelv, nem gondolunk bele, tele van latin szótövekkel. Hétköznapi szavakban használunk latin szótöveket, csak nem ismerjük fel őket. Hogyha átállítjuk egy kicsit az agyunkat arra, hogy kezdjen el etimologizálni, kezdjen el szótöveket felismerni, kezdjen el felismerni olyan más alakú, de azonos tövű szavakat, akkor hirtelen sokkal nagyobb lesz a szókincsünk egy csomó nyelvben. Mert szótöveket már értünk. És ha ezt megengedjük magunknak, hogy nagy valószínűséggel értjük, amit a másik mond. Nem biztos, hogy 100%-osan. De valamit már értünk, mert hasonló szavakat ismerünk, és felismerjük. Tehát, hogy megengedjük az agyunknak azt a luxust, hogy valamennyire eltérő alakú, de hasonló szavakat felismerjen, akkor hirtelen kitágul a kommunikációs tér. Mert hirtelen egy csomó nyelven megértünk szavakat, hiszen hasonlítanak, valószínűleg ugyanazt jelentik. És hogyha ezt a hozzáállást elsajátítjátok, elkezdtek nyelvészkedni, akkor onnantól sokkal könnyebb bekerülni az adott nyelvbe. És ami még egy picit, még egy fontos dolog van, hogyha megengedtek egy tanácsot, a tökéletes kiejtésnek az elfelejtése. Olyan nincs, hogy tökéletes kiejtés. Tehát, hogyha most maradunk az angolnál, a kétanyelvű gimnáziumokban, Andris, szerinted melyik országban beszélnek a legtöbben angolul? A legtöbben angolul? Igen. Fú, hát én Indiát mondanám. Tökéletes. 1,4 milliárd lakosú ország, ahol a hivatalos nyelv az angol. Az angol, igen. Amit mindenkinek tanulnia kell az iskolában. Nem kell feltétlenül beszélnie, de az indiaiaknak, az eltérő anyanyelvűeknek a lingua frankája, az egymás közötti közvetítő nyelv az angol. Az angol, igen. Hallottál már indiait angolul beszélni? Igen. Nem egyszerű megérteni szerintem. Nekünk, aki nem vagyunk hozzászokva ahhoz, nekik tökéletesen működik? Nem. De tökéletesen a kiejtésük. Nekik tökéletesen működik az indiai angol, kommunikálnak egymás között. Igen. Ja, hogy megértik egymást, igen, erre gondolom. Van nekünk jogunk számon kérni rajtuk az oxfordi kiejtést. Működik az a nyelvi kód? Igen. Akkor mi is van a tökéletes kiejtéssel? Tehát, hogy relativizáljuk ezt a dolgot. Hogyha belegondolunk, Európában a portugálok és a lengyelek egymás között Euro-English-t használnak. Igen. Egy olyan English-t, aminek semmi köze se a British, se az American Englishhez, az egy Euro-English, amit egymás között megértenek, és működik. Tehát, hogy ha ezt megértjük, és elengedjük megint ezeket az ilyen elitista görcsöket, hogy az, aki hunglisul beszél, az béna. Miért lenne béna? Hogyha megengedsz egy analógiát, persze. A Kazincék annak idején létrehoztak egy mesterséges nyelvet, az irodalmi magyart. Igen. Az akkori magyar nyelvjárások alapján, a szatmári nyelvjárás alapján, ami nekik az anyanyelvük volt. Ez az irodalmi magyar, ez a városi lakosság egy részének az anyanyelve, a vidéki lakosság nagy részének nem ez az anyanyelve. A magyar lakosság több mint 50%-ának a suksükölés az anyanyelve.
Nekik az a természetes, hogy a suksük ragokat használnak bizonyos igeragozási helyzetekben. Van nekünk jogunk számon kérni nincsen, rajtuk mert az tökéletesen anyanyelvüket? megértik így egymást. Igen. Mi használjuk ezt a kazinci nyelvet, ami egy esperanto, ami egy kvázi mesterséges nyelv, csak hogy semmi jogunk rajtuk számon kérni a nyelvjárásukat, aminek megvannak a maga nyelvtani, meg kiejtési szabályai, és amik egy érték, egy kulturális érték, amit meg kell őrizni. Persze segíthetünk nekik, hogy írásban az a szokás, hogy ezt használjuk, meg városi vagy hivatalos környezetben, hogy megértjük egymást, ahhoz ezt a kazinci magyart használjuk, de egyébként meg tökéletesen megértjük egymást, igen. És működik. Tehát, hogyha ezeket a görcsöket is elengedjük a kiejtésekkel kapcsolatban, hogy nem kell a tökéletesek, megérthető. Attól még lehet valakinek, hogyha valaki tolmács, vagy színész, vagy rádió bemondó akar lenni, olyan igénye, hogy ő tökéletes kiejtést akar valamelyik kiejtéssel játszani, melyik, itt is tudtam a kérdés, hogy melyiket, akkor, de ha a hétköznapi kommunikációról beszélünk, egymás között meg akarjuk egymást érteni népek, akkor nem kell törekedni, mert csak stresszt okoz, görcsöt okoz, gátlást okoz, nincs rá szükség. Persze. Beszéljünk szabadon, hunglisül, hogyha úgy sikerül. A lényeg az, hogy megértsenek minket. Igen. Akkor ez szerintem nagyon jó, amit mondott, hogy a munkái során sem az volt az első szempont, hogy tökéletesen beszélje a nyelvet, hanem megért. Igen. És mik voltak azok a munkák, amikkel foglalkozott is a nyelvvel kapcsolatosan? Előbb már elkezdtem sorolni. Igen, egy párat már mondott. Minisztérium, ipartestület. A nikaraguai önkéntesség. Hát igen, az nem munka volt, ez egy önkéntes egyetemista elfoglaltság volt, amit mindenkinek nagyon jó szívvel javaslok, hogy önkéntes munkát azt próbáljuk ki. Nagyon, nagyon sokat lehet belőle tanulni. De hát voltak, amikor ügyfélszolgálati munkákat vállaltam, akkor ott rögtön ugye előny volt az, hogy nem csak egy nyelven tudtam ügyfélszolgálatoskodni, nem több nyelven is. Volt egy jópofa élményem egyszer, Kubából repültem Aeroflottal Moszkván keresztül haza, és elromlott a repülőgép, a repülőben visszaszállt a Seremetjevói repülőtérre, és jött a rengeteg utas az ottani reptéri ügyintéző hölgyhöz, aki csak oroszul beszélt, hogy elrakják őket valahova. És akkor én így mikor hallottam, hogy előttem spanyolul, németül, angolul, magyarul beszélnek, mindenkinek egy kicsit ott fordítgattam a hölgynek. A hölgy azt mondta, hogy na maga ide áll mellém, és ezt az összes utast most elintézzük. Úgyhogy beállított engem ilyen alkalmi tolmácsnak. Úgyhogy vannak a poliglottoknak, egyébként a poliglottoknak, a sok nyelvűeknek vannak nemzetközi találkozóink, a poliglott gatheringek, Budapest, Pozsony, Varsó, Berlin, tehát itt a mi környékünkön vannak a legtöbbször ezek a rendezvények, ahol bármilyen nyelven beszélhetünk egymással, tehát hogy ilyen kis cédulán kint van, hogy melyik nyelven lehet megszólítani a másikat, ott van 10 nyelv, és akkor kiválasztjuk, hogy akkor melyiken beszélünk egymás között. Nagyon sokan beszélnek esperantól egyébként a poliglottok közül, és hát ott van olyan fiú, aki 30 nyelven beszél. De ott aztán már vannak ilyen érdekesebb pidgin nyelvek, meg afrikai nyelvek, amiket megtanulnak a poliglott kollégák. Az még kihívás, az még érdekes. Ez nem nagyon-nagyon sok idő 30 nyelvet megtanulni? Az igazság, hogy egy idő után felgyorsul a nyelvtanulásnak a folyamata, tehát hogyha már... Rááll az ember agya, és akkor rááll az ember agya egyrészt, másrészt a rokonyelvek nagyon sokat segítenek. Tehát amikor rájössz arra, hogy milyen szóvégződések vannak a másik nyelvben, akkor én például Portugált nem is említettem. Az egy érdekes történet volt. Még kimentem Brazíliába a Környezetvédelmi Világfórum idején, a helyi eszperantisták Rióban csináltak egy standot, és én ott győzködtem a riói lányokat az eszperantó nyelv szépségéről 2 hétig, és útközben olvasgattam a repülőn egy német nyelvű portugál nyelvkönyvet, és spanyolul jól beszéltem, úgyhogy eleinte portunyolul beszéltem. A portunyol az egy ilyen keveréknyelv, a portugál és a spanyol között. Az ember az egyiket jól tudja, a másikból van valami fogalma, és akkor próbálja alakítani egyiket a másikra. És ott segítettek nekem riói lányok, hogy a portunyolból portugés legyen.
Então, eu agora falo português do Rio, o carioca, o sotaque carioca do Brasil. Depois que eu já há 2 semanas no Rio fiquei, então visitar a cidade no Alagoas, Maceió, na rua. A gente tinha um carnaval, festejando, bailando também. Eu falei com uma brasileira. Ela perguntou de que parte do Brasil você vem. Amikor Rióban így begyakoroltam már ezt a portugált, és elmentem onnan Maceió Alagoasba, ahol volt egy ilyen utcai zenés, táncos karneválszelő ünnepség éppen, akkor egy brazil lány megkérdezte, hogy melyik részére jövök a Brazíliának, hát az nagyon jól esett nekem, és akkor természetesen azt mondtam neki, hogy hát a déli részről, ahol a német származású kékszemű brazilok laknak az argentin határ közelében, elhittem. Szóval ez a portunyol, ez egy nagyon jó fogalom arra, hogy vannak olyan folyamatok a nyelvtanulásban, amikor egy rokon nyelv nagyon sokat segít abban, hogy a következőt megtanuljuk. Tehát, hogy hamar felismerjük a különbségeket, hamar elkezdjük alkalmazni őket, más a végződés, ugye a struktúra ugyanaz, a szókincs 90%-a ugyanaz, kiejtés, végződés, megtanuljuk, és bizonyos idő után már a másikat beszéljük. És már észre se vesszük. Tehát, hogy ez... Akkor ez egy ilyen gyorsabb folyamat. Gyorsabb folyamat. Tehát gyakorlatilag, hogyha európai nyelvekből, mind a 3 nagy nyelvcsaládból megtanultak egyet-egyet, tehát lesz egy szláv, latin és egy germán nyelvetek, akkor felgyorsulnak a folyamatok, úgyhogy ezt tudom nektek javasolni, hogy akkor tanuljatok ti is szláv nyelveket, igen. És akkor onnantól könnyebb dolgotok lesz. Ugye nagyon-nagyon sok mindent csinált így a világban mindenfelé, és hogy jutott el Almádiba? Hogyan lett itt egy középiskolai tanár? Hát én már 50 éve itt vagyok Almádiban, amikor a szüleim megvették a nyaralótelket itt Budataván, és aztán édesapámmal felépítettük itt a nyaralónkat, tehát én a nyaraimnak a nagy részét már nagyon régóta itt töltöm, tehát van egy almádi identitásom. És úgy, én budapesti vagyok, Budapesten születtem, és ott is éltem az életemnek az első felében, és hát azt is még hozzá kell tenni, hogy egyáltalán középiskolai tanárság, ugye nagyon-nagyon régen, 3 évtizeddel ezelőtt megszereztem a középiskolai tanári diplomámat, és én egy rendszerváltó bölcsész vagyok. A rendszerváltó bölcsészek, hogyha elég aktívak, akkor belekeverednek az élet sűrűjébe. Tehát akkor ott vannak a politika, a civil mozgalmak, közélet, közigazgatás, mindennek a környékén, tehát én rögtön ugye egyetem után mentem a német parlamentbe, én jöttem a magyar parlamentbe, minisztérium, kanadai követség, mindenfélét csináltam, közben civil szervezetekben voltam nagyon aktív. Tehát az ember elkerül a saját eredeti szakmájának a környékéről, de egy identitás megmarad. Tehát nekem végig ebben az időben, és mint minisztériumi köztisztviselőnek, vagy a parlamenti szakértőnek ott volt bennem, hogy én tanár vagyok. Tehát én 18 évesen már tanár lettem, mert hogy én felvételi előkészítőre jártam középiskolás koromban, és rögtön bedobtak engem a mélyvízbe a felvételi előkészítősök, hogy akkor, ha már itt vagy az egyetemen, akkor te csináld a felvételi előkészítő tanfolyamokat a középiskolásoknak, akik néha idősebbek voltak nálam. És ez az identitás mindig bennem volt. Nyelv tanárként is funkcionáltam különböző helyzetekben, és mindig ott dolgozott bennem, hogy mennyi jó dolgot lehetne csinálni tanárként, milyen klasszis egy iskolai közösség, milyen jó dolog egy tanári közösségnek a részére, milyen jó ezekkel az okos fiatalokkal együtt dolgozni, akiknek nyiladozik az elméjük, és nagyon kevés esély van már befolyásolni, de van egy kicsi, és az milyen jó kihívás. Tehát, hogy ez ott dolgozott bennem, ifjúsági vezetőként is dolgoztam fiatalokkal, tréningeket csináltam, képeztem a ifjúsági vezetőket, úgyhogy nem felejtettem el ezt az identitást,
És akkor magánéleti mindenféle dolgok történtek velem Budapesten, betegségek is voltak, és akkor úgy döntöttem, hogy akkor én a saját házamban, a nyaralomban akarok lakni, és innen akarom intézni a dolgaimat, ilyen otthoni irodából tudtam dolgozni Almádiból ugyanúgy, mint Budapestről, és akkor jött a lehetőség, a megkeresés, hogy akkor itt a két tannyelvűben, amit mindig is tudtam, mert hogy innen 500 méterre van a házam. Mindig is láttam a két tannyelvűt, és néztem, hogy milyen klassz lehet itt a munka biztos. Jött a lehetőség, hogy akkor itt keresnek tanárt, és akkor mondtam, hogy ez az én vagyok. Engem keresnek. És akkor bejöttem beszélgetni, és gyakorlatilag pár nap múlva már tanár voltam itt, úgyhogy azóta pályakezdő tanárként élvezem ezt a szakma kezdeti lépéseinek az összes örömét. És tényleg, ugye van egy érdekes dolog, ugye ti egy elit iskola vagytok, országos beiskolázással az ország legjobb gimnáziumai között motivált, okos fiatalok vannak. Itt ez egy nagyon motiváló dolog egy tanárnak ilyen diákokkal tanulni, akkor nem a fegyelmezéssel kell eltölteni az órának a felét, mert hogy odafigyeltek, és akartok tanulni, és akartok érettségizni, és akartok felvételizni, és akartok egyetemre menni. Ez helyből egy olyan motiváló közeg, amiben az ember, hogyha ilyen identitása van, meg milyen motiváció, akkor nagyon szívesen kerül bele. Úgyhogy igen, ez nekem egy ilyen teli találat volt. És úgyhogy fél állásban vagyok itt, így tudom egyéb dolgaimat is, amik egyébként úgy megmaradtak nekem csinálni tovább. Úgyhogy ez egy külön jó lehetőség nekem, hogy itt tagja vagyok ennek a közösségnek, de közben a korábbi elkötelezettségeimet is tudom tovább csinálni, civil szervezetekben tudok aktív lenni. És tervezem azt is, hogy itt indítsak egy ökodiákkört, mert a környezetvédő elkötelezettségem az folyamatos, és amióta Rióban voltam a Környezetvédelmi Világfórumon, azóta nagyon szeretnék tenni valamit a környezetért, és tervezem, hogy az itteni környezettudatos diákokkal csatlakoznának sokan. Indítsunk el egy olyan kvázi diákkört, ahol a fenntarthatósággal, a környezeti katasztrófával, a klímakatasztrófával és a lehetséges tennivalókkal foglalkozunk, mert ezt nagyon fontosnak tartom, hogy a ti generációtok, ugye, akik sokkal többet kaptok sajnos ebből a klímával kapcsolatos dolgokból, hogy fel legyetek készülve rá, és ebben szeretnék a saját tudásommal, meg ötleteimmel, meg lehetőségeimmel, kapcsolataimmal segíteni, úgyhogy ebben van még elég sok tervem, és igazgatónő is támogatja, hogy ezt indítsuk el. Igen, tényleg ez nagyon-nagyon jó lenne. El is indítjuk hamarosan. Itt említette ugye, hogy nagyon-nagyon szeret tanítani, főleg egy ilyen közegben, mint nálunk. Mi a célja a tanításban? Szóval, hogy mit akar elérni a diákok? Gondolkodjanak el, vagy esetleg A-tól Z-ig a tananyagban mindent tudjanak? Ön szerint mi a legfontosabb? Alapvetően én amióta van az internet, és bármilyen információhoz hozzá lehet nagyon könnyen jutni, én nem vagyok a híve a adatok visszaböfögése típusú tanításnak, hanem tényleg a gondolkodásra nevelésnek, a kérdéseltevésre való nevelésnek, és a nézőponttal való nevelésnek vagyok a híve, vagy hát segítésnek abban, hogy igazából az egyetem közeg az, ahol sikerül majd olyan sok nézőponttal megismerkedni, hogy kialakul egy más nem csőlátású, széles látókörű gondolkodásmódja a fiataloknak, de ez a középiskolai közeg, ez egy nagyon jó előkészítő arra, hogy elkezdjük a fiatalokat. Sajnos a magyar kulturális közeg az elég köldöknéző. Ugye az, hogy extra Hungariam non est vita, si est vita non est ita, tehát hogy Magyarországon kívül nincs élet, és hogyha van, az nem igazi. Ez a 300 éves magyar nemesi gondolat, ez nagyon mélyen benne van a magyar közgondolkodásban, és tényleg úgy Magyarország a Magyarország, igen, és a Magyarország, és a magyar. Tehát, hogy világ közepe, így van, és Magyarországon világhírűek a magyar világhírűek, de hogy a Bödöcsnek vannak nagyon jó, javaslom a Gyere haza fiatal című 4 perces videóját, hogy nézzétek meg, mert nagyon jól leírja ezt a magyar mentalitást, igen. De hogy ebből jó lenne kimozdulni. Jó lenne európéreket
engedni az országba és a világba, és hogyha ebben tudok segíteni, tehát hogyha tudok nézőpontváltásokat a diákoknak adni, és rávilágítani őket arra, hogy nem csak egy nézőpont van, és nem csak magyar szemüvegen keresztül lehet látni bármit, hanem rá lehet nézni, akkor az már egy nagyon nagy siker. Igen. És valami ilyesmi célom van. Amellett persze, hogy nyilván van egy olyan értelmiségi tudásbázis, amit úgy fontos lenne tudni, tehát hogy legyen a fejekben egy tudás alap, egy alapos tudás, és ugye nálunk a történelemben, ami még viszonylag fontos, hogy legyen egy kronológia is a fejekben, tehát hogy tudjuk, igen, hogy mi előtt történt, mert akkor tudjuk következtetni, hogy minek a következménye, úgyhogy ha ebben tudok segíteni, az már nagyon nagy siker. De én is tanulok a diákoktól, tehát hogy ez egy kétirányú folyamat, ezt nem úgy kell elfogadni. Tehát, hogy nagyon nem vagyok híve így a frontális tanításnak, én egy ilyen interaktív tanításnak vagyok a híve. Sajnos elég nagy lemaradásokat kaptam a korábbi kollégáktól, hogy utol kell érni magunkat a tananyagban, ami kevésbé teszi lehetővé a kreatív módszereknek az alkalmazását, de azért próbálom belopni az órákra, hogy ne csak a száraz tananyagot tanuljuk, hanem az élő emberi társadalmat, aminek 100 arca van, és ami és akkor a történelmet is emiatt választotta, hogy talán abban lehet a legjobban így elgondolkodni, és látni a folyamatokat? Valahol kisfiúként megtetszett nekem a történelem, olyan 10-11 éves korom magasságában így egészen elvarázsoltak a történelmi események, könyvek. Én azóta jobban vagyok a történelemmel, és nem tudok, és nem is akarok kiszabadulni a közeléből. Tehát, hogy ez nem egy ilyen tudatos döntés, hogy azért, mert az jó valamire, igen, hanem egyszerűen egy ilyen... Érdek. Így alakult, hogy nem lettem kiváló matekos, bár mérnök édesapám szerette volna, de érdekelt még egy csomó dolog, de valahogy ez úgy megmaradt nekem a nyelvek és a történelem, ami a leginkább érdekel, amellett, hogy politikatudományt is tanultam, amikor nekifutottam a doktorinának azt is politológiából, de ez nekem egy jó közeg. Tehát én otthon vagyok a történelmi korokban, leginkább a 20. század történelmében, de korábbi korokban is bele tudom élni magam. És ez egy jó dolog, hogy az ember mondott valamit Goethe, egy nagyon-nagyon érdekes mondást, hogy a szülők 2 dolgot tudnak adni a gyerekeiknek, gyökereket és szárnyakat. Gyökereket, egyfajta identitást, egyfajta tudást, hogy honnan jövünk, és szárnyakat, hogy kivontakoztassák a tehetségüket. Na most én ebben szeretnék segíteni a diákjaimnak, hogy egyrészt tudják, hogy honnan jönnek, tehát hogy tisztában legyünk a gyökereikkel, másrészt erre alapozva aztán tényleg a tehetségüket ki tudják bontakoztatni, úgyhogy ez a motiváció. Igen, így tanárként, igen. Nagyon-nagyon-nagyon szépen köszönjük az összes tanácsot, meg hogy elmondta az összes tapasztalatát, tényleg nagyon köszönjük. Már nem is az összes, de próbáltam. De nagyon-nagyon sok mindent, igen, köszönjük szépen. Nagyon szívesen.